Üdv mindenki, Dura L Szultán. Újra vicceket fogok mondani. Ugyanúgy 26. Úgyhogy... lássunk is hozzá. Tehát... hogyan készít egy ősember kávét? Megfőzi. Jó. A repek, hogy csinálnak egy találkozót a reptéren? Hogy hívják a hackerek titkos bázisát? Hacktér! Akkor most... hogy lehet megijeszteni egy nyulat? Rosszul mondtam. Hogy tudja a nyúl megijeszteni a farkast? Válsz... a nyúl oroszlán maszkot húz a fejére. Hogy hívják a felakasztott malacot? Kanpó. Kanpó ember. Kanpó. Eileen Wuornos éppen a méreginjekció általi kivégzését várja. De mielőtt beadnák neki azt a méreginjekciót, elkezd csuklani. És a kivégz megkérdezi Eileen-től, hogy van egy utolsó kívánságod? Eileen Wuornos kívánság pedig az, megijesztene utoljára? Akkor most... Józsi kap egy telefonhívást, de a barátja közli, hogy ő fürdik. Mit mond a telefonhívó erre? Elnézést, téves hívás! Két öreg ember beszélget egymással. Az egyik vett egy hallókészüléket. A másik öreg felteszi a kérdést. Mennyibe került az a hallókészülék? Az első öreg ember válaszol. 10 óra és fél perc. A paraszt és a fia. A paraszt és a fia paraszkot szednek éppen. A fiú megkérdezi a paraszt apjától, hogy mi fog készülni abból a barackból. Ha anyád meg... a paraszt válasza. Ha anyád meggyógyul, akkor lekvár. Ha nem gyógyul meg, akkor barack pálinka. És igen, a lekvár alatt a paraszt lekvárt értettem. Hogy ne hívják a gyerek betörőt? Korazüllött. Korazüllött. Morickás viccel folytassuk szerintem. Irodalomból felteszik a kérdést. Mivel halt bele Balassi Bálint? Morickó válaszol. Az, hogy meglátta, hogy... úgyhogy ágyugójó van az ágyúban. Még egy ilyen tudok mondani. Miben halt bele Jézus? Abban Moszkva válasza pedig az, az, hogy keresztet kapott. Hát ez majdnem jó válasz lenne, de iskolában ez hülye válasz. Folytassuk szerintem egy szidalmazásokkal.
A feleség, aki állandóan szidja a férjét. És ezt a fia meghallja. És mit mond erre a fiú? Követeli az anyjától, hogy ne szidalmazza az apját. Mert különben elköltözik. Mit mond erre az anya? Nem az apádat szidom, hanem az apósomat. Még egy ilyen szidalmazásra folytassuk. Egy terrorizáló, aki meglátja, hogy inkább mondjuk másképpen egy terrorizáló, aki szidalmazza a férfit. És egy fiú, aki ezt meglátja. Oda megy a terrorizálóhoz, és azt mondja neki. Hagyd békén a bátyámat! Mit mond el a terrorizáló? Ő nem is a bátyát, hanem a nagybátyát. Egy fiú úgy dönt, hogy elmegy az anya születés napjára egy sapkát venni. Megkérdezi az üzletes, hogy milyen nagyságú az anyának a feje. A fiú válasza, ronda. Hogy nevezik azt, amikor egy papagár megtanul írni a tollával? Tollba mondás. Hogy hívják a beteg leánytestvért? Lehánytestvér. Hogy nevezik a legédesebb állatot? Nem kell mondjuk másképpen. Hogy hívják a világ legédesebb állatját? Kakaós csiga. Egy kislány, aki születésnapi ajándékot ad az anyjának. A lány bátya erre, vagy nem. Erre az anyja közli a lányával, hogy egy angyal. De a bátya tiltakozik ez ellen. Mert közli, hogy ugye a húga nem angyal. Megkérdezi az anyja, hogy miért? A fiú válasza az... Mert nincs se fehér szárnya, se karika a fején. Amivel tud repülni. Most így... Folytassuk egy fordítottal ezt. Várj csak, mely, hogy is mondjam azt. Megvan. Az apa, aki mesél a fiának Hitlerről. Hitlerre maga volt az ördög. Gyűlölte a zsidókat, és az volt a célja, hogy kiirtsa őket. De nem csak azokat, hanem cigányokat, melegeket és az egyetemi fogyatékosokat is. A fiú erre elkezd tiltakozni, hogy ő nem volt ördög. Talán rossz dolgokat tett, de nem volt ördög. Apja megkérdezi, ezt hogy érted? A fiú válasz a következő volt. Úgy, hogy Hitler nem hordott magába ördög szarvat. Jó. Most, hogy megvan, hát egy kop-kopos vicc. Kop-kop, ki az? Ádám. Milyen Ádám? Ádám a marha. Jó, ennyi volt. Iratkozzatok fel a csatornám, és nyomjatok egy lájkot, ha tetszett. És majd meglátjuk, mikor mondhatok tovább vicceket. Ennyi volt, szevasztok.